Az utóbbi 2 évtizedben nagyon fontos műcsoporttá vált Scully életművében a szobroknak a sorozata. Ez egy viszonylag új jelenség az életműben. Tulajdonképpen annyit csinál, hogy veszi a művészetében meghatározó motívumokat és kiterjeszti egy 3-dimenziós alakzattá őket. Például ebben az esetben, ugye a kiállításon egyetlen ilyen szobrot mutatunk be, a 30 Also, vagyis szintén 30 című alkotást. Ugye ebben az esetben például az történik, hogy veszi a landline-nak az alapstruktúráját, és azt a térbe helyezi, ezáltal egy oszlopot hoz létre, egy az ég és a föld között közvetítő lajtorját, színmezőknek vibráló szekvenciáját, és ez az oszlop spirituális asszociációkkal is telítődik, ugyanakkor tele van játékossággal. Ha a spirituális asszociációkra gondolunk, elég arra utalni, hogy tavaly a San Giorgio Maggiore-ban, Velencében Scully kiállította ennek a műnek a nagy testvérét, mondjuk azt, ennek a nagy változatát, amely a San Giorgio Maggiore kupolája alatt jelent meg, és persze a térrel, az épülettel való párbeszédben spirituális, szakrális asszociációkkal telítődött. Ennek a teremnek, amiben állunk, az egyik legfontosabb témája a kint és a bent viszonya. Ez a problematika nagyon meghatározó Scully Wall of Light sorozatán, fényfalak sorozatán, amikor is a fal elválaszt egy számunkra láthatatlan világtól, és ebben az esetben is erről van szó. A San Giorgio Maggiore-beli nagy szoborba be lehetett sétálni, ebben az esetben viszont nem lehet belesétálni, hanem egy örök rejtély, egy enigma marad, hogy mi van a szobor belsejében. Mindemellett a szobornak van egy sokkal játékosabb asszociációs mezője is. Scully nagyon nehéz körülmények között nevelkedett, tulajdonképpen kétkezi munkás volt fiatalkorában. Ennek a szoborcsoportnak, amihez tartozik a 30 Also is, asszociációként köthető az a gyerekkori emléke Scullynak, amikor a munkások a platóról lepakolják, hanyagul ledobálják az árut, amely nem tökéletesen illeszkedik, nem egy tökéletes halmot alkot, hanem inkább lazán rendelődik egymás mellé. Ez a lazasság, ez a játékosság, egy tiszta struktúra megbontása és szétszállazása, ez nagyon meghatározó Scully művészetében. Festészetileg általában az insert, vagy pedig a gesztusnak a spontaneitása oldja a rendszernek a szigorúságát. Ebben az esetben tiszta színmezőket látunk, viszont a színmezőknek a tisztaságát képes oldani Scully azáltal, hogy nem egy rendszer szerint, hanem tulajdonképpen lazán rendeli egymásra ezeket a halmokat, amelyek persze nem teljesen halmok, hanem valójában üres keretek, üres felületek, üres síkok, színsíkok, amelyek valójában az ürességet és a semmit foglalják magukba.